öröm volt közvetíteni minden mérkőzését, az nem más, mint itt Josh, az a Bóni József. Hagyjál, hogy hajlandál! Csapzott hajjal, és nagyon-nagyon fáradt arccal tudnak köszönni a 40. születésnapodhoz. Ha te is ilyen szorgalommal csináltad volna az edzéseket, mint én még most is, akkor nagy valószínűséggel sokkal többet játszhattunk volna együtt, mint így. De azért nincs rossz az a 3-400 megbélyegyes mérkőzés a hátad mögött, amit az Újpestben töltöttél. Úgyhogy még egyszer gratulálok, nagyon sok sikert a további évben, hát ha az öreg fiúkban még összefutunk, de lehet, hogy onnan már kivegettél. Na mindegy, puszi pacsi, sziasztok, további jó munkát! Örültem, hogy nem játszottam ellene, de jó volt nézni mindig, hogy rudossal volt, nagyszerű játékos volt. Ő a példaképen, ezért nem is nevező sikerült megcsinálom azt, amit ő volt a pályán. Boldog születésnaphoz, légy jó. Hello. Szállsz Józsikám. Akkor a csapatban is játszottál régen az Újpestben, 90-es években. Egyet sajnáltam, nem volt a csapattársa, hogy nagyon nagy csapattár is talapodtuk volna. Basztosok volna a bújnak a kényeknek. Jól néztetek ki Jután, Léve, Sleze, Lódé, de nagy volt. Jó idők voltak azok a 90-es évek, amikor egymás előtt csatázgattunk. Köszönjük, fiatal, kezdős patinokat! Akkor azt mondanám, hogy Bóni Józsefnyit vagy is Becerné Josh. Egy kollégában vagy egy Josh. Édes Bóni. Ha az műegység közvetítené, tudnám, hogy egy pillanat is hallottam, hogy mostanság egy péntek esti futcán meccsen lehet őt felfedezni, biztonságban benne gyertek meg az ellenfára. Boldog 40. születésnapot, Josh! Még nagyon-nagyon sok volt. Hát Bóni Józsefről fog szólni. Igazából csak ezek a témokat tudok fölvonni, hogy az Újpestben nevelkedek. Viszont pozitívumként pedig a győri kötözését hozom fel. Nagyon sokat beszélgetünk arról, lévő generációkból ki lehet az a futballista, aki akár nemzetközi szinten is bizonyít Nagy-Györigen és a magyar futballban a tehetség és a múltjához méltóan tudja képviselni azt. És ő lehetett volna, hogy miért, igazából ez már amúgy nekünk sem sikerült, ő is megtett mindent az a szívek, ami helyzet abból, hogy igazi nemzetközi elismert futballistában ő elmagát. Viszont egy igazán fontos időszakhoz, igazán fontos időponthoz érkezett, most lesz 40 éves, inkább Josh kedves, kívánok neked idét a klubom arénából, a Radi pályáról, minden földi és indíjhoz. A jó Isten áldjogásokáig! Van játékos, aki visszavonult és nagyon hiányzik a pályáról, akkor az egyértelmű Bóni József, vagyis Josh, akinek mindig élvezett volt elemezni a mérkőzéseket követően a cseleit, góljait, szápárnak a mezőmunkáját. De annyira hallom azért szerencsére továbbra is jogatja az ellenfeleket egy péntek esti futcámeccsen, úgyhogy ehhez természetesen nézhetően is szeretném további sok sikert kívánni, no meg nagyon boldog 40. születésnapot az Egyes Sport Televíziós Tárban nevében. Igen, na, örülök, hogy végre valami fogva. Elvesztettük egymást meg a kapcsolatot, amióta tesztelt lettél, meg ugye megragadtunk egy szinten. Hát nagyon boldog 40. születésnapot kívánok. Azért igazán meghívhattál volna, de mindegy. Kérdés se csináltad a kedvesből, mindig más részletet, de nem fogadok valamit. Van egy kényesebb ügy is, ugye az utolsó meccs, amit eladtunk, tudod, amit átvenni leszedem, hogy szinte kéne hozni már 3 napig veletek a szemben. Ezt én írtam, nyilván nem fogkodni magadat, de akkor tudod majd hozni. Józsikám, nagyon ülök, hogy ilyen sokra vittem. Igazából az Újpest érzelmi embernek a behetőröcsek után az Ünkös Józsi teszébe.
Nagyon boldog születésnapot kívánok. Azért az az egy bánatom megmaradt, hogy soha nem tudom egy csapatban játszani. De majd talán egyszer gyerekem a bajnokságban. Rózsikám egészséget lehet. Szerintem. Annak idején, amikor a Honvédre az Úristenre készültünk, a legendás Honvédre az ő Komorai Mirovácsi, mindig arra készített, hogy elmennek. De az Újpestben egyetlen egy játékos van, aki nagyon megveszélyes van. Valami Bódénak hívják, erre természetesen kijavítottunk, hogy Bódénak hívják. Na ő az, igen, ő az, aki 25-től laposan a bal felsőt veszi célt, jobban bal a jó fejjel, és ami a legfontosabb, a 11-es a hosszú napot. Boldog születésnapot kívánok, hogy Dóni Józsa. Bódi József egyfelé is a katás, és a katás. Ő egy olyan indítéri támadó volt, aki a kapu előtt nem tudott meg, hogy mit kezdni a buzi a gőznek. Meglátta a bőrgolyót, azonnal esetett rá mindig jutunkat a konyra, és bevágta a hálóra, hogy begyárom a belest. És a harmadik fél de Dalit Jákosnak kivette a részét. Amikor megindultunk a hangulat harmadtartó egységekbe, nem volt ellenére vezúzni a sapkal a néhány színesított. Muzsikában, a régi szép időt. Isten értesen, ne tesszük. Mindenki! Mindenki! Mindenki!